Meg valószínűleg a bölcsészdiploma. Végezzetek bölcsészszakot! Az még külön segít. Igen, ott jó sok esztétika van, igen, meg irodalom, meg nyelvtudomány, szóval aki bölcsésznek meg, abban lehet stylist is. Bölcsész grafikus kombó, tanári diplomával, ahol pszichológiát tanul az ember, pedagógiát, és még egy kis divatérzék, és kész. Hajrá! Röpke 15 éves meg lesz. Ez itt a Lilla Design Podcast. Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni Gózon Eszter stylistot, szín- és stílus tanácsadót, és a mai rész pedig arról fog szólni, hogy Eszterrel fogunk beszélgetni egy kicsit az életéről, hogy hogyan lesz stylist és hogy hogyan választotta ezt a szakmát, és utána pedig felteszek neki néhány kérdést a szilveszterrel és a szilveszteri outfittel kapcsolatban, mert arra gondoltunk, hogy ez egy tök jó topik lehetne, hogy két ünnep között milyen ruhát válasszunk. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és hogy befogadtál a stúdiódba. Hát én köszönöm, hogy itt lehetek. A legelső kérdésem az lenne, hogy mi inspirált, hogy stylist legyél, vagy hogyan választottad ezt a szakmát? Nagyon hülye hangzik, hogyha azt mondom, hogy a szakma választott engem. Igen, nagyon hülye tudom. Nem, szerintem ez tök jó, meg tök izgalmas. Igazából az van, hogy ez az a szakma, ami nagyjából mindent egyesít, amit korábban csináltam. Dolgoztam tanárként, dolgoztam grafikusként, ahonnan jött a vizualitás, tanárként ugye emberekkel voltam nagyon-nagyon sokat együtt, és ez a stylistkodás, ez kicsit olyan, hogy megtanítjuk az embereknek, hogy nézzenek ki szépen, hogyan tudják önmaguk legjobb változatát nyújtani, és akkor ebben így minden benne van. De hogy mi inspirált, amikor én elmentem a saját színtanácsadásomra, és megtudtam, hogy milyen színtípus vagyok, akkor utána igazából még egy évvel később is folyamatosan így azt lestem az embereken az utcán, hogy az a lila sapka, az olyan jó, vagy lehet, hogy valami más jobb lenne? És amikor egy év után is így folyamatosan még ezen pörögtem, akkor úgy rájöttem, hogy hát akkor ez egy ilyen hosszabb távú dolog, és akkor talán itt lenne az ideje váltani. Akkor ez volt a szerelem. Abszolút. Első látásra, ami később tanultad ki végül a szakmát. Igen. Utána elmentem megtanulni a színtanácsadás részét. Igazság szerint nekem az előnyöm megvolt, hogy ugye tanultam grafikát, tanultam nyomdaismeretet, tehát hogy addigra én már nagyon-nagyon sokat tudtam a színekről, művészettörténetből. Ez a téma igazából, tehát a vizualitás az mindig is érdekelt. És akkor ehhez csak igazából hozzávettem azt, hogy konkrétan az archoz, az arc tónusához milyen színek illenek. Ami pedig a testalkatokat illeti, ott viszont abszolút autodidakta módon tanultam ki ezt az egészet, mert azt láttam, hogy itthon akkoriban nem volt olyan átfogó képzés, ahol úgy tényleg mindent megtanítottak volna a testalkati arányokról, volt ez az almakör, távolóra, stb. És így láttam, hogy ez igazából már az én testemen sem működik. És elkezdtem keresgélni, és így nagyon-nagyon-nagyon sok helyen olvastam, utána néztem olvastam el, stb. És akkor abból úgy nagyjából 2 év alatt összeállt egy ilyen nagy rendszer, amit most már tanítok is kollégáknak, úgyhogy lett egy ilyen saját testalkatelemző iskolám, és oda járnak divattervezők, van olyan, aki épp a Momén tanul, divattervezést, színtanácsadók, stílustanácsadók, van olyan, aki másfajta stílustanácsadó, tehát nem a klasszikus szín- és stílustanácsadó, hanem kibi elemzést csinál, ő is eljött hozzám így kicsit a testalkatokba beleásni magát, úgyhogy így szép lassan fejlődik az egész. Hát ez nagyon izgalmas. És hogyha valaki azt mondja, hogy stylist szeretne lenni, mint te, akkor mit javasolsz neki, hogy hogyan tud elindulni ezen az úton? Tanuljon nagyon sok vizualitást. Mert nem elég az, hogy ha valaki mondjuk végignéz 5 divat bemutatót, és azt tetszik neki, ha valaki nincs tisztában mondjuk
a művészeti korszakokkal. Nem tudja, hogy mitől reneszánsz ruha a reneszánsz ruha. Nem tudja, hogy mitől számít mondjuk egy divatbemutatón egy bizonyos ruha valamire utalásnak, és igazából ezzel sokkal többet akart kifejezni a divattervező, mint amennyit te most ott látsz, hogy ott van egy kék nagy szoknyás ruha, hanem emögött akár politikai, vagy bármilyen más mögöttes tartalom van. Ahhoz, hogy ezt megértse valaki, és ahhoz, hogy ezt használni tudja stylistként, muszáj, hogy jóval többet tudjon annál, hogy mondjuk milyen színek állnak jól, vagy milyen testalkatok vannak, és hogy ezt a kettőt hogyan lehet összepasszítani. Nyilván ez az alap, tehát ezt mindenkinek meg kell tanulnia, de szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy ezen túl még tanuljon, akár coachingot, akár pszichológiát, azt, hogy hogyan kell bánni egyáltalán az ügyfelekkel, hogy abból ne legyen sérülés. Mert ez azért egy nagyon érzékeny téma, és nagyon könnyű véletlenül olyat mondani, amivel pont úgy rátaposunk az ügyfél tyúk szemére, már pedig senkinek nem ez a célja. Persze. Úgyhogy sokat tanuljon még mellé, pluszban. Akkor sok vizualitás. Nagyon Sok év. Igen, nem lesz senkiből egyik napról a másik napra. Se színtanácsadó, se testalkatelemző, se stylist. Nem elég, hogyha elvégzi a képzést. Előtte, mögötte, közben nagyon-nagyon sok gyakorlat kell és plusz tudás ahhoz, hogy ez tényleg használható legyen, és az ügyfél ne csak ilyen konzervdobozba csomagolt sablonokat kapjon, hanem tényleg személyre szabott tanácsot tudjunk adni. És szerintem a te személyiséged pedig azért jó stylistként, mert olyan kedves vagy, megértő, és mindig olyan szépen fogalmazol. Jaj, de jó! És én mindig azt érzem, hogy így megérkezek, és mindig olyan szépeket tudsz mondani, szóval, hogy nem csak kedves vagy, hanem azt érzem, hogy így összetetten jól össze tudod fogalmazni, vagy meg tudod fogalmazni azt, hogy min lehetne esetleg javítani, vagy hogy kinek mi állna jól, és szerintem ez egyáltalán nem bántó, de biztos vagyok benne, hogy azért hosszú évek kellenek ahhoz, hogy ezt igen, ez szerintem nagyon meg tud fogalmazni. Igen. Meg valószínűleg a bölcsészdiploma. Végezzetek bölcsészszakot! Az még külön segít. Igen, ott jó sok esztétika van, meg irodalom, meg nyelvtudomány, szóval aki bölcsésznek meg, abban lehet stylist is. Bölcsész grafikus kombó, tanári diplomával, ahol pszichológiát tanul az ember, pedagógiát, és még egy kis divatérzék, és kész. Hajrá! Röpke 15 éves meg lesz. Igen. De amúgy jó szakma, kezdjetek hozzá. Na, de most térjünk rá arra, hogy szerinted milyen szilveszteri outfitteket érdemes ajánlani, és milyen eseményre mit lehet felvenni, mert én emlékszem arra, hogy amikor tini voltam, akkor minden ilyen nagyon csillogó, flitteres volt, testhez álló, és rövid, és kivágott. Igen, és azt gondoltam, hogy az életem, vagy az év legnagyobb, meg legjobb bulia lesz. Jó, egyébként nagyon gyakran tényleg az is volt. Komolyan, én még soha nem voltam jó szilveszteri buliban. Hát látod? De én teljesen random kerültem ezekbe a buliba, tudod, hogy így elmentünk valahova, és az nagyon rossz volt, mert az ilyen nagyon szervezett volt, és utána elmentünk egy másik helyre, valami házi buliba, vagy valakihez, na és ez tök jól sikerült. És ez jó volt. Igen. Úgyhogy ezek a nem megszervezett dolgok, ezek általában így jól sikerülnek. Az a baj, hogy szerintem túl nagy, legalábbis én biztos, hogy túl nagy elvárást támasztok így a szilveszter iránt, hogy az az év utolsó bulia, annak igen. Egy hatalmas, gigantikus életem buliának kell lennie, és addigra már igazából mindenki fáradt, meg karácsony, meg akkor most bulizni kell, jól kell magadat érezni, és meg el kell menni valahova. Tehát otthon nem is maradhatsz otthon, mert mindenki azt fogja mondani, hogy jaj, otthon maradtál, de ilyen, hanem akkor el kell menni valahova. Igen, mondjuk kisgyerekesként, meg nagyobb gyerekesként nekem az volt az előnyöm, hogy sorry, gyerekes vagyok, otthon maradunk, tehát így nem. De igazából nálunk ez már előtte is volt a férjemmel, akkor még nem volt a férjem, de volt, hogy simán otthon töltöttük a szilvesztert, és úgy voltunk vele, hogy hát figyelj, éjfél előtt kimegyünk itt tőlünk 3 utcányira valami nagy buli van az utcán, nézzük meg, és akkor így éjfél előtt 10 perccel kimentünk, visszaszámolás, ja, meg volt. Megnéztétek a tűzijátékot? Igen, és így ennyi elég volt, köszönjük szépen.
Na, de ha valaki bulizni igen, akar menni, hogyha valaki szeretne menni, és például elmegy egy koncertre. Várja, milyen koncert? Rock koncert, klasszikus koncert? Aha, mondjuk akkor legyen egy rock koncert, hogy oda mit ajánlanak? Miért fekete ruhát? Engedje ki a haját, hogy tudja headbangelni. Tehát azt mondom, még az a legegyszerűbb igazából. Igen, egyébként, igen, oda aztán tényleg bármit feled, de hogyha mondjuk elmész ne rózsaszínben menjen. Igen. Például szilveszterkor, akkor mit húzzon fel valaki? Szerintem oda mindenki a legjobb ruháját veszi fel amúgy az operabál. Tehát, hogy azt hiszem, hogy talán még az a legegyszerűbb, az ilyen nagyon kötött események, ahol nagyon tudod, hogy rockkoncertre nem Barbie Pinkben mész, vagy max a hülyén akarod magad érezni, hogyha azt akarod, hogy mindenki téged nézze. Az operába nem farmerban fogsz menni, tehát hogy ezek ilyen egyszerűbb szituációk, szerintem az szokta a legnagyobb nehézséget okozni, amikor kicsit kötetlenebb a dolog, de nem nagyon kötetlen, tehát hogy például amikor így megbeszéled a barátaiddal, hogy elmentek egy szórakozó helyre, igen. És akkor ott valószínűleg fogtok táncolni is, de hogy lehet, hogy csak egész este ültek és beszélgettek, és akkor most mennyire vegyek kivágott ruhát, vagy feszülőset, mert igazából én mondjuk már nem akarok bevonzani senkit, tehát hogy nem az a célom, hogy valakinek megakadjon rajtam a szeme, és ez szokott amúgy nehézséget okozni, pláne, hogyha valaki mondjuk már esetleg elszokott a bulizástól, mert teljesen mindegy, hogy miért. És, mert ez konkrétan amúgy meg is történt velem, amikor a fiam talán 3 éves volt, akkor mentem el először bulizni, előtte az esküvőnkön voltam. És hát ez így jó 4 év, ami eltelt úgy igazi. Volt egy kontraszt. Igen, volt egy nagyon, nagyon erős kontraszt a kettő között, és elhívott az egyik barátnőm, hogy jó, akkor most rúgjunk ki a hámból, menjünk el bulizni. És addigra én már így nagyon nagyot szelektáltam a szekrényembe, megszabadultam a testhez álló ruhát, mert minek a játszóra nem fogok miniszoknyát felvenni. Tehát egy csomó ruhámtól megszabadultam, és így ott álltam, hogy és akkor most mit vegyek föl? És ráadásul tél volt, hideg volt, a szórakozóhelyen meleg volt, odáig viszont hideg volt. Úgyhogy én teljesen rutintalanul, kiengedett hajjal, harisnya, rajta nadrág, mert hát hideg lesz, ugye? Felvettem egy aláöltözőt, arra még egy pulcsit, de hát az aláöltözőt a fene se akarta, hogy meglássák, de hát hideg van, és én ugye ahhoz vagyok szokva, hogy hideg van, és föl kell öltözni. Úgyhogy felvettem az aláöltözőt, rá egy pulcsit, rá még egy pulcsit, és akkor a végén ott álltam a szórakozóhelyen, ahol egy idő után nyilván kimelegettünk, én majd megdöglöttem, mert nem voltam hajlandó levenni az utolsó előtti réteget, úgyhogy vettem ki levegőzni. Bocsi srácok, kicsit melegem lett, hagyja meg mindjárt, mert tudtam, hogy addigra ráadásul az aláöltöző, ha jól emlékszem, egy ilyen... Termoszos volt? Nem, egy világosabb ruhadarab volt, amin minden egyes izzadságcsepp meglátszik. Egyszínű, világosabb, ha jól emlékszem, talán világos sárga volt, tehát amin úgy különösen feltűnő az izzadság, már pedig az ember izzadni fog, hogyha táncol, csak hát én addigra rutintalanul ezzel már nem számoltam, nem volt nálam hajgumi, ami miatt ugye fél estét azzal töltöttem, hogy a hajamat szedtem ki a számból, vagy pedig így próbáltam így kézzel felfogni, hogy ne izzadjon be a nyakam, szóval teljes katasztrófa. Amúgy nagyon jó buli volt. Amúgy jó buli volt. A buli jó volt, csak én nem voltam adekváltan felöltözve. Úgyhogy ebből így levontam a konzekvenciákat. Tehát öltözetek rétegesen, de úgy, hogy legyen mit levenni, és hogy a legalsó réteg is vállalható legyen, mert ugye a harisnyát az még úgy bemegy a WC-be, leveszi az ember, és akkor marad a gatyában, tehát az még kevésbé gáz. A legalsó réteg, amit felvesztek, az olyan legyen, hogy ne legyen rajta feltűnő az izzadság. Tehát legyen vagy fekete, vagy fehér, típusoknál, vagy pedig mintás. Minél több a minta, csipke, flitter, akármi, annál kevésbé látható az izzadság, annál jobban elveszik a dolog. Ne legyen műszálas, mert abban megint megizzad az ember, azt várja, hogy vége legyen a bulinak és levegye. Tehát legyen nálatok hajgumi, hogy ne a hajatokat fogdossátok így végig.
És igazából szerintem nagyjából ennyi, mert innentől kezdve mindenkinek a saját stílusa határozza meg, hogy mi az, ami jó, mi az, ami kényelmes. Ja, igen. És fiatalon még bevállal az ember olyat, amikor nagyon kivágott, és feszeng benne, de rohadt jól néz ki. És nem mersz megmozdulni. És nem mozdulsz mert amúgy nehogy félrecsúszol pontosan. És emiatt nem tudsz táncolni sem rendesen. Igen. Tehát, hogy lehet, hogy ezt nem kéne mondani, de azért inkább mondom, hogy olyasmit vegyetek föl, amiből nem látszik ki semmi. Ami kényelmes, amiben tudtok mozogni, ami mondjuk, ha így előre teszitek a karotokat, akkor nem szakad szét a hátatokkal, vagy ha előre hajoltok, akkor nem lehet belátni. Szóval, hogy erre is érdemes figyelni. Nyilván mondtuk, hogy ne legyen műszálas, de azért ilyenkor a kicsit rugalmas anyagok, tehát mondjuk egy pamut, valamennyi elasztánnal keverve, 2-3%-nyi elasztánnal keverve, az egy tökéletes megoldás lehet, mert nem műszálas, tehát az a 2-3% elasztán az nem csinál annyit, hogy így nagyon bele lehessen izzadni, de azért mégiscsak természetes az anyag, és mégiscsak rugalmas, tehát hogy ilyenkor azért a rugalmas mintás anyagok tök jól tudnak jönni, vagy pedig az ilyen kifejezetten bővebb szabású, akár oversize felsők, tényleg ez mindenkinek stílustól függ, hogy mi az, amit bevállal, mi az, amit nem annyira, de ne áldozzátok fel azt, hogy bulisztok annak az oltárán, hogy jól néztek ki. És én sokszor elkövettem azt, hogy magas sarkuba mentem, és utána annyira fájt a lábam, tehát meghaltam. Tehát amikor elindulsz este 6-kor, és akkor így jó lesz úr, és amikor éjfél van, és nézitek a tűzijátékot, és már fáj a bokám, meg fáj a lábam, és azon gondolkoztam, hogy én miért jöttem ebben? Mi vezetett arra a motivációra, hogy én eltök csak 6 órát egy magas sarkuba, mert amúgy jól néz ki, meg jól is érzem magam benne, mondjuk így 3 órán keresztül, de utána never ever. De amúgy van olyan magas sarka, ami kényelmes. Tehát van a kettő között átmenet, a 10 centis tűsarok, meg a teljesen lapos között, de hogy, ja igen, és ez olyan, mint a kirándulás. Ne menjetek friss kiránduló cipőben, Monteverestet mászni. Igen, ne menjetek fontos. Betöretlen magas sarkuban bulizni, mert ne, vagy vigyetek pótcipőt, bármit. De, ugye? Igen. és rájöttem egyébként, hogy ugye van ruhatár, szóval sokkal egyszerűbb, hogy viszel magaddal egy pótcipőt, amit majd átveszel, ha mész haza, csak azért, hogy ne véres lábbal kelljen haza. Pontosan, viszont ne balerina legyen, mert január van. Igen. Tehát, hogy ezt nyáron meg lehet csinálni a balerinával, ilyenkor nem, ilyenkor egy kényelmes, lapos talpú csizma. Aminek bél és meleg. Igen, mert a harisnyával a lábad meg fogja köszönni, és plusz zokni. igen. Úgyhogy az évek és a tapasztalat. Abszolút. Az biztos. De azt tudja, hogy amikor tini voltam, akkor igazából mindent felhúztam. Most, hogy már idősebb vagyok, így ezért én is átgondolom általában, hogy így mit szeretnék felhúzni, hogy biztos ezt szeretném felhúzni. Egyébként most már a hétköznapokban is így vagyok vele, hogy így jó, ezt el kell intéznem, ide megyek, oda megyek, jó, akkor lehet, hogy inkább kényelmesebb dolgokba megyek, mint hogy ilyen nagyon csillogos, nagyon szép dologba. Igen, de... És itt jön a nagyon nagy de, mert hozzám akkor szoktak fordulni a nők, amikor a praktikum átveszi az uralmat a csinosság fölött. 100%-ban. Igen. És van az a határmesdje, ami még kényelmes, de csinos. Ami még mondjuk elegáns, de kényelmes. Tehát, hogy ne áldozzunk föl tényleg mindent így a praktikum oltárán, vagy a csinosság, igen, az előbb a csinosság, én most a praktikum, tehát, hogy a ló egyik oldalára se. Hát az arany középút, amit meg kell keresni. Igen. És ez ugye mindenkinek a saját stílusához mérten az arany középút, de igen. És ugye azért volt számomra is problematikus ez a bulizás, mert addigra én átcsúsztam a full praktikus anyuka üzemmódba, és csak így tudtam gondolkozni, hogy akkor rétegesen öltözünk, veszünk aláöltözőt, veszünk harisnyát, veszünk még három. Ahogy a játszótérre mennél. Ahogy mennék a játszótérre. De valahogy mentél partizni. Igen, fölvettem egy magas sarkú csizmát, így ez volt a különbség. Úgy éreztem, hogy akkor én most kitettem magam. De szerintem az ilyen korszakváltásoknál igazából az, hogy felöltözöl valahogy, és utána rájössz, hogy ez mégse jó, vagy valamilyen módosítással jó, és hogy a tapasztalat az, ami a legfontosabb. Igen. De most megkaptátok a mi tapasztalatunkat. Reméljük, hogy mindenki tanul belőle.
És hogyha valaki esetleg meg szeretne keresni téged a social médián, akkor milyen néven vagy elérhető? Mert tudom, hogy nagyon jó az Instagram, én imádom. Szóval az van, hogy amikor megalkottam ezt a nevet, akkor nem mondtam ki elégszer sokszor hangosan egymás után, mert akkor rájöttem volna, hogy ezzel mennyire megszivatom magamat, és bárki mást, aki szeretné kimondani ezt a nevet. Szóval az Instagramon, a Facebookon és mindenhol megkereshettek a saját nevem alapján is, Gózon Eszter, úgyis megtaláltok, és a Google-be beírjátok, és akkor meg lesz. De ha egyszerűsíteni akartok, bár nem tudom mi az egyszerűbb ezek után, The Less Waste Stylist, a kevesebb hulladékot generáló stílus tanácsadó, talán így lehetne lefordítani. Némiképp nyelvtörő, de így találtok meg. Hát nagyon szépen köszönöm, és még egy fontos dolog, hogy a tanfolyamaidat, azt pedig online szoktad meghirdetni mindig az Insta oldaladon, és ott is lehet jelentkezni rá, úgyhogy ha érdekel titeket, akkor nyugodtan kövessétek ezt az Instán, és ott vannak fönt az időpontok. Ott is, meg a honlapomon is, ha írtok nekem, most januárban megint lesznek új csoportok, lesz 2 offline csoport, egy online csoport, úgyhogy most sok testalkatelemzés tanítás lesz. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy befogadtál ide, köszönöm, gyönyörű szépek a színek, és köszönöm az időt. Én is köszönöm.